Sziasztok! Egy nagyon-nagyon különleges unboxing videóval készültem most nektek, ugyanis nem olyan régen elindult Magyarországon az első NYX Face Awards, amire is a cukorkoponya sminkemmel neveztem. Fú, nagyon-nagyon izgultam, és köszönöm nektek a támogatást, a szavazatokat, a kedves szavakat. Tovább jutottam a top 12-be, ami azt jelenti, hogy hamarosan egy újabb kreatív sminket kell készítenem, méghozzá tündérmese kategóriában, témában. Ez lett a kis témánk, ami inspirálni fog minket. Ahhoz pedig, hogy elkészítsük a sminket, kaptunk egy hatalmas nagy dobozt, amiben 150 sminktermék van, NYX sminktermék lapul, és most ezt a dobozt fogom akkor kinyitni és megmutatni, hogy mi van benne. És hiába ügyködtem a kamerával, egyszerűen nem fértünk bele úgy a képbe, hogy a doboz is, meg én is. Úgyhogy ezt így most megmutatom nektek, hogy egy hatalmas nagy dobozról van szó, ami írtó nehéz, és tényleg nagyon nagy, és fú, tényleg bele sem néztem még, úgyhogy nagyon-nagyon kíváncsi vagyok, hogy mi lesz benne, és akkor nyissuk is ki. Próbálom úgy nyitni, hogy lássátok ti is, de ez aztán be van csomagolva rendesen. Wow! Istenem! Jaj! Lehet, hogy ennek így jobban örülök, mint az összes cuccnak összesen. És most már tényleg el fogok jutni a termékekhez, azt hiszem. Ó, te jó ég, ez hatalmas. Kell egy kis idő, míg az ember feldolgozza, hogy így ennyi minden van előtte, azt hiszem. Nem tudom, hogy ennyi sminkcuccot hogy fogok nektek egyetlen egy videóban megmutatni, de azért nagyon fogok igyekezni. Szóval itt van egy ilyen külön becsomagolt kis doboz, ilyen aranyos. Szerintem ezt most így kezdjük azzal, hogy ezt kibontom. Hűha, ebbe is így vegyesen van nagyon sokféle fajta dolog. Különböző ilyen filces tusok, egy ilyen vastagabb, egy vékonyabb. Faragó, de aranyos. Ez úgyis elveszett most, ami volt. Szempillaspirál, ez nagyon fontos. És akkor itt még különböző ilyen kis szemceruzák, jumbo ceruzák, meg azt hiszem ez folyékony tus lehet. Tehát akkor vannak itt ilyen különböző színes tusok. 2 jumbo ceruza, egy fekete és egy fehér. Illetve még különböző ilyen mindenféle színű szemceruzák. Hát itt kék, fekete, barna, ilyen testszínű, ezüst, mindenféle van. És ezek is ilyen folyékony tusok, azt hiszem, hogy ezek azok, amik ilyen pasztel színűek. De gyönyörű színetek van. Ó, Istenem, igen. Itt ezek ilyen gyönyörű, szép színű szemhéjtusok. Akkor mik vannak még itt? Pro Foundation Mixer. Akkor gondolom, hogy az alapozót úgy kaptuk, hogy összekeverhetjük magunknak. Most hirtelen ezt a 4-et sikerült kivenni a dobozból, de lehet, hogy még van benne. Annyi rengeteg termék van itt, hogy át se látom így hirtelen. Oké, akkor itt van egy gyönyörűséges highlighter paletta. Ezt nagyon-nagyon sokat láttam külföldi videósoknál is, erre nagyon vágytam, úgyhogy jaj nekem. Műszempillák. Különböző CC krémek. Próbálom tényleg úgy kiszedni a dolgokat, hogy rendesen tudjam megmutogatni nektek. Tehát ez egy
pórus feltöltő sminkalap, ilyenem van egyébként, már ezt nagyon-nagyon szeretem. Van itt mattító sminkalap, HD sminkalapozó. Egy kis tégelyes személybázis. Ez még egyféle fajta szemhéjalapozó, ami ilyen fehér. Korrektor. Igen, ez egy korrektor. Szóval ez egy ilyen hatalmas nagy hengerformájú ecsettartó. Tele van ecsetekkel. Wow! Van itt természetesen púder is, méghozzá egy ásványi porpúder, light medium színben. Akkor vannak itt ilyen szemöldökre való termékek, tehát ilyen pomádék, ezeket már úgy is ismerjük elég jól. Van itt egy ilyen világosabb, meg egy ilyen sötétebb, ami hirtelen a kezembe került. Van itt természetesen géles szemhétus is. Meg nagyon durván jó színe van, ez is ilyen sötét barna. Ez is egy ilyen cuki kis szemöldökre való termék. Közben találtam a dobozban még több ilyen szemöldökre való terméket, csak ugye más színekben, illetve egy jó nagy adag ilyen préselt pigmentet. Csodaszépek. Arra is gondoltak, hogy ezt a rengeteg sminket, amit magunkra kenünk, majd valamivel le is kell szedni. Úgyhogy van itt egy ilyen 20 darabos sminklemosókendő. Szempillaspirál. És ez is szempillaspirál. Csak színes. Akkor ebből biztos van még színes szempillaspirálok. Még színes szempillaspirál. Szemöldögélek szőke és fekete verzióban. Akkor van itt két korrektor és kontúrpaletta, ez a light, illetve ez a medium verzió belőle. Szegények egy kicsit csillognak, ne haragudjatok. Van itt egy adag ilyen más nagyon jó dolog is. Ez fekete, kék, még kék, zöld, sárga. Akkor ezek, amik ilyen formájúak, azok közül egy darab van, ami ez egy szemhéjalapozó. És akkor ez egy maréknyi krémes szemhéjfesték, ilyen stick kiszerelésben. Aztán, de szépek vagytok. Jaj. Van itt 3 ilyen sprés kiszerelésű termék. Ez egy primer spray, egy mattító fixáló spray és egy hosszantartó fixáló spray. Van itt egy ilyen fényes sminkalap, primer, fehér színben, illetve egy glitter primer. Ez a nem semmi. Látom, hogy itt használja ajkakra, meg szemre is. Hú, de szépet csinált vele. Ez egy nagyon jó kis dolog lehet. Jó, rengeteg termék van még itt. Szóval ez pirosítók. Ó, de milyen szép. Jó, akkor itt a kis visszafogottól kezdve haladunk az egészen brutális színűig. Ez egy égetett szemhéjpúder, ilyen szép irizáló színe van. És ha már volt itt glitterhez alap, akkor bizony vannak glitterek is. Méghozzá nem is akármilyenek, hát ezek... Remélem, hogy látjátok, fantasztikusak. Ó, Istenem, jó, ez a kedvencem. Ez ilyen unikornisos. De szép van.
megint egy marék egyforma termék, mindenféle színekben, tehát ilyen barnás, rózsaszínes, kék, lila, minden, és egyet ki kéne választani, hogy megnézem, hogy mi ez. Szemre, arcra és testre is használható, és rollom, gondolom, akkor ilyen golyós lesz. Oh, de durva. Akkor itt még van egy darab ilyen formájú szemhéjpúder, illetve 4 ilyen másik formájú, ebben is aztán eszetlen jó színek vannak. És még egy ilyen zöldes is. Akkor itt még van egy ilyen kis dolog, ami egy lila füstös szemkészítő kis készlet, amiben 9 darab szemhéjpúder van, és 2 darab ajakra való termék. Tehát olyan láthatjátok. Azt hiszem, ezt a púdert megint nem kell bemutatni a márkától, hogy ez micsoda. Itt van egy csomó ásványi alapozó, ami szintén ilyen stickes kiszerelést kapott. Ezek eszméletlen jók. Ami szerintem ajakra valók lehetnek. Igen, igen. Tehát ezek ajakceruzák. Ilyen szép színesek. És akkor itt még van még egy ilyen gyönyörű szép highlighter és kontúr paletta. Hát ez valami eszméletlenül gyönyörű. De jó ég, mennyi cucc. Ezt láthattátok itt, amikor mutattam, hogy mi van a dobozban ilyen kavalkádban, és itt a doboz alján volt még mindig még egy doboz, amiben, hát nem tudom, lehet, hogy még ilyen ajakra való termékek lesznek, nem tudom, de megnéztük. Nyúf. Oké. Jó. Oké. Jó, el vagyok ájulva. Konkrétan. Tehát így. Nem kicsit durva. Van itt minden tényleg ilyen folyékony ajakrústól elkezdve Jó. Itt vannak ezek a nagyon cuki és nagyon-nagyon színes makaronlipik. Hát ez valami... Ez kék. Kék rúzs. Ó, Istenem, gyönyörűek vagytok. Butterglass. Jaj. Hát pusztán csak ennyi volt ebben a dobozban. Hát ez eszméletlen. Remélem, hogy tetszett nektek ez a videó, attól függetlenül, hogy lehet, hogy igen tömény volt, rengeteg sok gyönyörű termékkel. Fú, és így futkozik rajtam egy kicsit a hideg, és annyira jó! Jaj, Istenem, nagyon szuper! Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videómat is. Hát már volt egy konkrét tervem arra, hogy mit fogok a következő fordulóban csinálni, és most már tuti biztos, hogy ebből a rengeteg termékből meg fogom tudni csinálni, tehát látom már, hogy olyanok vannak benne, amikből igen, bőven meg fogom tudni csinálni az elképzelésemet, és remélem, hogy nagyon szuper lesz, és majd velem tartotok akkor is, amikor megnézhetitek már azt a videót, amit a következő fordulóra készítek. És tényleg nagyon-nagyon szépen köszönöm, hogy ezt a videómat is megnéztétek, és akkor találkozunk legközelebb. Sziasztok!